A Rare végre megerősítette, amit már jó ideje sejteni lehetett. A Sea of Thieves 16. szezonjával a Reaper's Bones frakció végre új tartalmat kap. Jönnek a Reaper specifikus küldetések, sztorik és új játékmechanikák. Flameheart mesterkedése is tovább folytatódik, és új csontváz ellenfelek is érkeznek a világba, akik a Bone and Blade rend visszatérésének hírnökei. Captain Flameheart már évek óta egy központi figura a játékban, a szükséges gonosz, egy legendás kalózkapitány, aki halála után visszatért, hogy folytassa a tolvajok tengerét meghódító útját. Nem csupán régi erejét akarja visszaszerezni, hanem a tengerek fölötti teljes uralmat is egy új, sötét rend megteremtésével. Hívei a Reaperek vakon követik őt, miközben ő az ősi templomokból szerzett Orb of Secretsekből ősi tudást szerez, hogy feltámassza a Bone and Blade rendjét, egy elit csontvázharcosokból álló seregét. Nagyon úgy néz ki tehát, hogy az elmúlt néhány szezonnal érkezett sztoritartalom végre szintet lép, és többet tudunk majd meg Flameheart terveiről, és úgy egészében a játék kicsit feledésbe merült sztoriáról. És most jön a kényes rész. A Reaper's Bones végre teljes értékű frakció lesz, ami természetesen új küldetéseket is jelent majd. A legújabb Sea of Thieves podcast epizódból megtudtuk, hogy ezek az új küldetések bizony PvP központúak lesznek. Na most, én szeretem a PvP-t. Az a kalóz vagyok, aki órákat is képes egy sloopot üldözni akkor is, ha a végén semmi kincs nem üti a markom. De, ha egy frissítést kifejezetten PvP fókuszúnak állítanak be, azzal azokat is elriasztják, akik inkább a felfedezés, történet, vagy magáért a játékélmény miatt indítják el nap mint nap a játékot. A Sea of Thieves varázsa nem abban rejlik, hogy ki tud győzedelmeskedni a másik felett a lehető legtöbb exploitot használva, hanem abban, hogy a kalandozásaid során bármi megtörténhet. A legjobb pillanatok akkor születnek, amikor nem is számítasz rá, teljesen véletlenszerűen. Ezt pedig nem kaphatjuk meg egy kizárólag PvP-re fókuszáló frissítéssel. Ehelyett inkább új interakciós lehetőségek kellenek, eszközök, olyan adrenalinrást okozó feszültség, ami ösztönzi a játékosokat. Mint mikor megjelenik egy különleges eseményt jelző felhő a játékban, és mindenki egyszerre indul harcba. Nem csak sima szerezd meg, add el típusú feladatok kellenek. Jöhetne végre drámai történetvezetés, döntések és olyan küldetések, amiknek tényleg tétje van. Képzeld el a következőt. Választanod kell két frakció között, döntésed pedig hatással lehetne az egész szerverre. Ez lehetne a következő szint, de valószínűleg ilyen mértékű újításokat nem várhatunk. Nemrégiben a fejlesztők megosztották azt az információt is, hogy a játékot még legalább 5 évig fogják frissíteni, ami pedig bizony hosszabb életciklust ad a játéknak a korábban tervezett 1 évtized helyett. A 16. szezon megjelenése előtt mindenképp bizakodásra ad okot az, hogy a Hunter's Call frakció Reworkje véleményem szerint remekül sikerült. Kaptunk új küldetéseket, melyekhez ugye hamarosan 2 új fajta is csatlakozni fog. Egyetlen egy dolgot lehetne talán hiányolni, az pedig az, hogy új, úgymond normál haltípusokat nem kaptunk a régiek mellé. Az pedig, hogy kapunk új eszközöket, sztorira fókuszáló PvP questeket, valószínűleg egy Reaper's Hideout újragondolást, és ezek mellett megannyi mást, mindenképp bizakodásra ad okot a 16. szezon tekintve. Bármilyen irányba is viszik tovább a játékot a fejlesztők, nem szabad elfeledkezni a sokszínű játékos közönségről. Szükség van PvP-re és PvE-re is, de leginkább arra, hogy a játékot játszani nagybetűs élmény legyen. A kettő közti balansz megtalálása a lényeg, ugyanis ha nincsen PvE a játékban, amiért a játékosok nagy hányada játszik, akkor a PvP-t kedvelő játékosoknak sem lesz túl sok újdonság. Számomra a Sea of Thieves mindig is a lehetőségek játéka volt, és a legjobb pillanatokat mindig is a más játékosokkal való interakciók jelentették. A 16. szezonnal a fejlesztőknek minden lehetőségük megvan arra, hogy valami igazán különlegeset alkossanak. A Reaper's Bones átalakítására már régóta szükség volt, és ugye korábban az is kiderült, hogy új frakciók is érkeznek a jövőben a már meglévőek mellé. Egyik ilyen a Dark Brethren lesz, melyhez ugye szorosan kapcsolódik a Karib-tenger kalózai univerzum is. Mindez azt jelenti, hogy a kifejezetten sztorira fókuszáló tartalom ismét egy Telltale csomagképében fog érkezni nagyon hamarosan. Egy biztos, június 8-án biztosan okosabbak leszünk, ugyanis ekkor tartja a Microsoft a szokásos nyári Xbox Games Showcase-t, ahol általában a nagyobb játék és tartalmi bejelentések szoktak történni, ahogy történt ez 2021-ben is, a Pirates Life bejelentésével is. Ti milyen újdonságokat, esetleg módosításokat látnátok szívesen a Reaper's Bones frakcióval kapcsolatban? Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha nem akarsz lemaradni a legújabb kalózkalandokról, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy elsők között értesülj, ha új videó van a horizonton. És még mindig találkozunk a tengeren, kalózok!